Okay. Szent Tamási Róza vagyok, 21 éves, és 55 kg-ban birkózom. A mai nap folyamán 2 meccsem volt. Az első meccsem sajnos nem úgy sikerült, ahogy szerettem volna. Ott úgy érzem, hogy szétesett a fejem a második menetben. Majd azt követően ugye egy vereséggel, de tovább vittek, és sikerült bejutnom a bronzéremér délutánra, hogy birkózhassak, és ott az volt bennem, hogy minden áron meg akarom csinálni, és sikerült is ennek a hevében, vagy nem tudom, így mozognom ennek tükrében, hogy szerettem volna. Igazából tényleg csak az volt bennem, hogy akármi történjen, de hogy az edzőim is mondták, hogy jobb vagyok, és meg tudom csinálni. Okay. How did you train for this competition? Maybe preparation for the Grand Prix Zagreb. What did you do? Zbor or? Otthon készültünk a csapattal közvetlen a verseny előtt, de maga a januári felkészülés, úgy gondolom, hogy ez már erre a versenyre is történt. 2 hét Lengyelországban kezdtünk, ahol elkezdtük a birkózást, majd azt követően én Krasnojarszkba indultam egy versenyen, ahol sajnos nem úgy sikerült a verseny, ahogy szerettem volna, és szinte közvetlen azután vagyunk most, és lényegében ennyi. Hvala, thank you. Okay, köszönöm szépen. Congratulations.